tudjátok, hogy mit jelent? Mert úton saját? De saját eredeti. Annak idején körülbelül jó 20 évig volt a Supriba. Aztán most jövök elő. 20 év, persze. Na de te voltál kiváló úttörő például? Igen. Én voltam. És beutaltak Zánkára az úttörőtáborba. Ott találtam a Neuton familiát. Te hol láttad őket először? Zánkán. Édes Istenem, de én sokkal fiatalabb vagyok. Nagyon rendben van. Köszönjük szépen, zseniális. És kérem szépen, Bakos Zsuzsannát 10-essel. Zsuzsi, óriási. Jaj, egy kicsit izgulsz, úgy látom. Én nem szoktál táncolni egyébként? Mikor? Hol? De tehát mondjuk mész reggel a kis cekkereddel közérbe is így. De most fogsz, ugye megígéreted, nem lazulj el, kezeidet is engedd el, lazulj, igen. Na, 8-as, 9-as, 10-essel vegyetek egy nagy levegőt. A dalt ma este kénekli. Everybody, mindannyi. Everybody, jó. Akkor induljon a zene, ha szombat este táncol. Sziasztok, szuper! Igazi szombatesti láz, a Broadway Fesztivál keretein belül. Na jó, hát akkor megnézzük a pontokat. Valahogy a pillanat nekik középen. Nem takarsz is senki. Sorban vagyunk most, jó? Pleasing Anna pontjait kérem szépen. Zsűrit kérem, igen.
Tehát 4-es, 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 5-ös, 4-es és 5-ös. Kis úttörőnk, Németh Attila, Attila, kérem szépen. Hát akárhogy nézem, ez 5 pont. Ez igazán maximális pontszám. Hányan vagytok? 6-an, akkor ez 30 pont. Na, tudok adni. És akkor kérem szépen Bakos Zsuzsanna pontjait. 4-es, 3-as, 4-es, 4-es, 4-es és 3-as. Nagyon szépen köszönjük Kívnak az eredményt ebből a körben, Németh Attila jutott tovább. Hölgyek, köszönöm. Attila, megbúcsúzkodjál, mert most elérkezett a döntő. Izgalommal állok itt, mert hát ugye nem akármilyen döntés, a zsűrit nem irigylem. Attila is kicsit igyen egy pohár vizet. Azt hiszem, Zsuzsa kedvenc dala következik, vagy Annáé? Nem tudom, ugye kimondta, hogy a Santa Mariát szeretné hallani. Hát a Santa Maria, pontosabban, igen.